Hello mindenki, látsz vagyok, ez pedig itt a Sims 4 84. része. És ezelőtt pár résszel elfelejtettem, hogy ugye szavazást indítottunk, hogy költözzünk-e át a másik házba. Szóval... Move households. Dina, please. Ja, miután persze... Jó. Ugye többen is lehet, hogy nem pont akkor fog felkerülni ez a videó, amikor kéritek, de figyeltem arra, hogy hát hova raktam le azt a házat, várjunk egy pillanatot. Brilleton Bay-be talán? Nem. Hova raktam le? Magnolia Promenade? Hova a bánatba raktam le azt a szerencsétlen házat? Willow Creekbe? Nem. Leraktam pedig. Hova raktam? Windenburg. Akkor biztos, hogy Windenburgba raktam. Nem. Hova raktam le a házat? Szánmájsún, oda nem tudok házat lerakni, azt hiszem. New Chris-be? Lehet, hogy New Chris-be raktam le. Nem. Hova a bánatba raktam le? Akkor lehet, hogy itt van, csak én vagyok vak. Egyszerűen nem tudom. Bögrésház. Stim. Hol a bánatban van az a ház? Ennek utána kell néznem. Oké, időközben megtaláltam. Itt van a bögrésház, csak valakik beköltöztek. Ezt mindjárt orvosolom, mert nem várt fordulatként ért engem. Szóval, amint a Sims betölt. Őket onnan úgy kipaterolom abból a házból, hogy a lábuk nem éri a földet. Szóval. Hol van? Manage words. Just go and manage words. Nagyon nem csináltunk semmit sem még a családdal, hogy menteni kellene, szóval... Yep. Jó, tudod, mit menjetek ide? Jó, menjenek oda. Nézzük meg build módba, hogy megmaradtak-e a... tárgyak, mert ha nem, akkor újra le kell raknom azt a szerencsétlen házat. Jaj. Oké, megvan minden. Manage words, just go and manage words. És akkor most következik az, hogy elköltözünk. Nem volt elegegyszerűbb, de meg lesz. Meg lesz ez.
Szóval, play. Na most végre elköltözünk. És ha jól emlékszem, valahol azt írtátok nekem, hogy valahol a napló környékén kellene keresnem azt a táblát, amit egészen idáig kerestem, hogy ilyen beosztást, meg feladatokat adjunk a gyerekeknek. Ezt mindjárt megkeresem, amint beköltöztünk, illetve egy kicsit ugye át kell alakítanunk az egész cuccot. Move households, please. Jep, na végre. Szóval, csak eljutunk odáig, hogy elköltözzünk most már végre. Nagyon procedúra, nagyon nagy procedúra ez az egész. Csak fogalmam sincs miért. Szóval. Eladjuk a dolgokat, annyi szent. Jó. És akkor elvileg most már jók vagyunk. Elvileg. Aztán gyakorlatilag meg ki tudja. Szóval, ja. Hihetetlen ez a Sims. Ki hitte volna, hogy az üres helyekre beköltöztet embereket. Oké, köszi. Megáll. Elvileg ez a helység itt a mosógépnek van fenntartva. Szóval, build mode. Oké, filter, specs. Laundry day, bingo. Ez mi? Olyan, mintha nem is a földön lennének. Na mindegy. Jó. Jézusom, ez milyen számítógép? Le vagyok maradva. Mi az Isten? Jó. Ez lesz Dániel szobája, ez pedig Emma szobája. Na már most. A babaházat eladjuk. A plusz állatok maradhatnak. Ezt is eladjuk. Ja, így jók vagyunk. Melyiket mondtam? Parenthood. Family Bulletin Board. Bingo. Jó, ezt kerestem én egészen idáig. Csak fogalmam sincs, hova rakjam ki. Minden egyes négyzetcentim van valami. Ja, hogy... Jaj, valaki gondolt rám. Oké, ez is megvan. Jó. Elvileg ez csak véletlenül maradt itt ez a halas tábla. Ből én nagy gonoszan viccet csináltam. Nem direkt volt, csak egy kicsit poénosra sikerült. Amúgy nagyon tetszik a ház. Igen, egy fürdőszoba van csak. Nem kettő, csak itt a kisebbik. Ez kisebb? Ja, kisebb. Ó, csak menő. Ez a nagy fürdőszoba, van benne zuhany, meg fürdőkád is, két csap, minden, nagyon menő. Szóval, még azt szerettem volna... Bubalus, Whiskers, Timble, Hemi. Azt hiszem Heming volt. Így. Hova rakjam? Rakjuk be. Dánielhez valahova. Pont jó ide.
Nagyon jó. Amúgy nem tudom, hogy aki készítette, Zoltán talán, rakott be extra dolgokat, szóval ilyen letöltött dolgokat, de amúgy nagyon tetszik, nagyon jó. Úristen, ez mi ez? Az mi? Az mi? Az játék? Játék akar lenni? Nem tudom. Játék? Oh, play game, nagyon jó. Oké. Okay. Helyben vagyunk. Ó, oh, set. Aha, szóval tudunk takarodót időzíteni. Jó, legyen 9. Jó. Próbáljuk ki, milyen ez. Mivel szeretné játszani? Ó, van neki is sajátja. Nagyon jó. Amúgy neked megvan a házi feladatod? Do extra credit. Jó lesz az. Emma, te is légy, do extra credit. Jó. Hip bump. Flörteljen vele. Dobjon neki csókot. Csokolja meg a kezét. Á! Szennyes tartót nem raktam. Banyek, a lényeges dolgokat meg elfelejtem. Hihetetlen vagyok. Aha. Jó, inkább a Land Ideje keressünk rá, mert ez így sokáig fog tartani. Land Ideje, bingo. Jó, és akkor most keresünk egy... ilyet. Milyen kukánk van? Nem pénzkuka. Húha, ezt nagyon-nagyon-nagyon gyorsan le kell cserélni pénzkukára. Ugyanis most eléggé csórók vagyunk. És ez nem a legjobb. Így. Úgy, mintha egy kicsit úgy össze lenne zsugorítva pár dolog, ahogy nézem. Így, tényleg ezt meg kéne tölteni benn. A 6 óra az jó. Oké. Oké. Nincs benne semmi, igaz? Ó, de van. Egyél egy ilyet. Aztán pedig menjél zuhanyozni. Brit shower. Aztán pedig mehetsz is aludni. Aludni? Amúgy nem tudom.
Amúgy... nincsenek traitek. Szóval... Ez mit akar? Oké. Aha. Igen. Ez jól jön. Fast internet az is. Oké, ez is jöhet. Rendben. Akkor ezzel is megvolnánk. Daniel, neked WC-re kellene menned. Aztán pedig egyél valamit. De furcsa, hogy ilyen nagy a ház, meg kell szokni. Remek, tappancs, oda csinált. Jó. Nagyon boldog. Amúgy, Emma, téged elküldtelek zuhanyozni. Daniel, te is menj el szerintem zuhanyozni. Jó. Mink van az inventory-ban, amit el tudunk ültetni? Nem nálad? Nálad. Mondom, bennél. Jó. Jesszus. Oké, ebből most nem kellett volna annyit eladnom. Na mindegy. Egyet oda. Egyet oda. Egyet pedig oda, és mi van még? Nem tudom mi ez. Ja, meg még ebből is ültetünk egyet. Jó, és az epret megálladtuk a francba. Plant. Tényleg. Mi az? Robotporszívót nem raktunk még. Csak eszembe jutnak, miket kéne rakni, amikor így már nem tudom mióta játszunk. Azt talán az Electronics-ban van. Aha. Oké, és mondjuk ide rakom. Jó. Jó. Most pedig pénzt szeretnék gyűjteni, hogyha összejön a 30 ezer. Tegyük fel, a 30 ezer összejön. Akkor szeretnék nyitni majd egy kis... Mit lehet? Étterem, vetklinik. Ja. Jó.
Adjunk neki poop randomizert. Give a treat. Adjunk neki sima treatet. Ó, oh, parenting. Oké. Okay. Comedy level 2? Oké. Okay. Ja, oké, okay, akkor most nem zavarom. Vigyük el tappancsot széltálni, amint Daniel lerakta. Mi a baj? Fáj a tappancsa. Menjünk orvoshoz. Vigyük el orvoshoz. Te ki vagy? Cassandra Gott. Jó. Ismét megyünk orvoshoz. Ez az. És most reméljük nem ivartalanítjuk szerencsétlen tappancsot. Szóval. Britetlen bébe vannak az orvosok, úgy érzem. Yep. Ide szeretnék menni. Jó. Oké. Okay. Vegyünk pet itemeket. Jó, de drága. Jó, akkor nem veszünk. Oké. Okay. Oh! Az mi volt? Ja, macska hányás. Oké. Okay. Inkább legyen a drágább tappancs, hogy mindent megteszünk. Jó, mindennel meg vagyunk. Öleljük meg. Csokkoljuk meg, mert olyan cuki volt. Okos volt, okos kutya. Á, de hogy is. Jó, menjünk haza. Inkább menjünk haza. Reméljük tappancs is jön velünk.
Jól van. Ez is megvolna, a tappancsot is kikuráltuk, reméljük. De hogyha állatorvosi rendelőnk van, akkor azt mi is meg tudjuk tenni. Már mondjuk nem tudom. Ugye Ben volt már orvos, az egy minimális átképzéssel lehet állatorvos is. Majd még meggondoljuk. De most szerintem itt lenne vége ennek a résznek, remélem tetszett nektek. Ha tetszett, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, kommenteljetek, és akkor a következő részben találkozunk. Köszönöm a figyelmet, Lac voltam, minden jót, sziasztok!